Gondolom, hogy önök is úgy nézik sok filmünket, hogy miközben figyelik a történeteinket, azon gondolkodnak, hogy én mit csináltam volna ugyanebben a helyzetben. Ha van, ami műsorunknak vagy a műsor sikerének titka, az ennyi. Általában olyan témákat keresünk, amely bármelyikünkkel megtörténhet. Nos, mit csinálnának akkor, ha a gyümölcsösükben, amelyet rendszeresen szétlopnak mások, egyszer csak szembe találkoznának azzal, aki éppen kis teherautóval viszi el a termést? Számtalan videó található a neten arról, hogy a tolvajok hogyan és milyen módszerekkel próbálnak meg ellopni valamit. Ezek a tolvajok azonban szerencsések voltak, abból a szempontból biztosan, hogy nem kapták rajta őket, éppen ezért ők se támadtak, na meg a tulajdonos se támadta őket. De mi van abban az esetben, ha a saját szemem láttára történik mindez? Megállíthatom? Rátámadhatok? Hát ha az utóbbit választja valaki, akkor nem biztos, hogy jól jár. Még akkor sem, ha ma már a büntető törvénykönyv sokkal többet enged. Én azt mondom, hogy jó tette. Én kinn alszok egymagamat, anyán ott a fokos az ajtó háta mögött, jönnének ketten-hárman, megkérdezném én is, hogy mit akar, de már ütnék is a fogossal. 65 éves ember vagyok, én is ütnék. Én azt hiszem, hogy bármelyikünknek elszállt volna, hogyha ennyi értéket loptak volna el. Bármelyikünknek elszállt volna. Sajnos ő ilyen vérmérsékletű elkapta hív és elverte. Kecskemét mellett Nyárlőrincen vagyunk, mert tavaly nyáron itt lopták meg Zoltánt. Ha én valakit megverek a kocsmához, beléketek, azt így megverem, akkor azt mondom, hogy ítéljenek-e. De az, hogy én védem a sajátomat, és ezért verek meg valakit, mert lop tőlem, szerintem nem egy-kettő. És akkor még én járok pórú. Több más a baracktól, dinnyétől és almától fosztották meg. A sokadik alkalommal pedig betelt a pohár a férfinál, és csak nem agyonverte az elkövetőt. A végén pedig nem a tolvajokat, hanem őt ítélték el. 3 év felfüggesztett börtönbüntetést kapott. Pont akkor ért véget a tárgyalása, amikor megérkeztünk. Nagyon föl vagyok háborodva, végettem, mert azért rengeteg termékit elvittek, és akkor teljes mértékben ő volt ő a fő cél a büntetőjogban. Jó, hát egy kicsit őnek is visszább kellett volna fogni magát, de hát ugye hirtelen mérgébe persze, hogy elöntötte az agyát a mérög, és ugye durván bánt a tolvajja. Hát ez egy kicsit kár, de hát nem tudunk vele mit csinálni. Szerintem másikunk is ezt csinálta volna, hogyha ilyen helyzetben van. Zoltán édesanyja azt meséli, hogy az a legbosszantóbb számára, hogy ezek a tolvajok fel se tudják mérni, hogy ahhoz, hogy ezeket a gyümölcsöket megtermeljék, ahhoz mennyit kell dolgozni éjjel-nappal. És ezek az emberek egy pillanat alatt szétrombolják azt, amivel más éveken át dolgozott. Nem sokára Zoltánnal együtt kimegyünk a helyszínre, ahol a lopás, aztán meg a verés is történt. De előtte nézzük, hogy jelenleg egy ilyen helyzetben az embernek mihez van joga és mihez nincs. Ehhez pedig Horváth Lóránt ügyvédet hívtam segítségül. Azért büntethető, mert ahhoz, hogy ő megállítsa ezt a cselekményt, vagyis a lopást, ahhoz nem feltétlen volt szükséges 5 ütés, és csak most példaként mondtam, hanem lehet, hogy egy ütés elég lett volna, vagy lehet, hogy ütés nélkül is meg lehetett volna ezt oldani, ezt a helyzetet. És mivel a szükségesség határait lépte túl, és ezt érzékelte az ügyészség is, ezért vonták büntetőeljárás alá. Tehát ha Zoltán ugyanígy megállítja a tolvajokat, de nem okoz olyan sérüléseket, amelyek életveszélyesek, akkor a büntető törvénykönyv szerint teljesen szabályosan cselekedett volna. A szituációs védelmi helyzet, ez az új büntető törvénykönyvnek egy speciális tényállás, aminek nem volt előzménye. Ez azt jelenti, hogy ha valaki bejön a lakásomba, akárhogyan, felfegyverkezve, csoportosan, bárhogyan, akkor azt vélelmezi a törvény megdönthetetlenül, hogy ő az életem kioltására törekszik. És ebben az esetben bármit megtehetek a saját vagyonom, családtagjaim, stb. A védelmében. Erre a szabályozásra akár azt is mondhatnánk, hogy jó, hiszen jobban véd bennünket, illetve jobban védhetjük saját magunkat, a tulajdonunkat és a családunkat. A hátránya viszont az, hogy sokkal nehezebben mérjük fel egy adott helyzetben, hogy mi az, amit megengedhetünk magunknak, és mi az, amit nem. Nőtt a fegyverkezési kedv,
nagyon megugrott a illegálisan tartott fegyvereknek a száma, illetve ugye engedély nélkül most már gázpisztolyt is, meg ilyen dolgokat lehet tartani, tehát azokat is nagy mértékben szerezték be. Nyugdíjas vagyok, de Zolinál vagyok így alkalmazásban, egy kis plusz jövedelem, és nagyon szépek, és nagyon finomak, és nagyon szeretjük ezt csinálni. Ez a hölgy már évek óta itt dolgozik Epretárul. Egész délelőtt azon izgult, hogy mi lesz a főnökével, Zoltánnal. Talán nem kellett volna ennyire elfajulni ennek a dolognak, ezt azért mindnyájan tudjuk, hogy ennyire nem, de a fiatalember egy-két jó pofont igenis megérdemelt, mert nem tisztelik azt a munkát, amit mások végeznek és csinálnak. Milyen alapon és jogon jön ő ide, aki napi 16 meg 20 órát dolgozik, és egyszerűen ő meg fogja és elviszi. Most megyünk oda, ahol történt az egész eset. Az őszi barackos és az almás dinnyeföld, ez mindegyben van. 12 napig én minden éjszaka kint aludtam a dinnyeföldön, és a 13. nap jöttek újból. Akkor mögen elvittek egy 10-20 mázsa dinnyét, akkor kevesebb dinnyét vittek el, mint az első alkalommal, de viszont akkor most sokat leszettek, amit nem vittek el. Ami még nem volt jó. Ami még szinte, nem azt mondom, hogy eredetlen volt, de még nem volt éreddinnye. Ezután jött a vadkamera. Zoltán egy vadász ismerősétől hallott erről, felszerelték, és rá 5 nappal újra jöttek a tolvajok. Ferenc lassan 20 éve próbálja megvédeni a nyárlőrinci területeket, sokszor sikertelenül, rengeteg a lopás. Azonnal mentünk, körülbelül 8-10 perc alatt kint voltunk, már akkorára meg volt pakolva az autó a barackkal, és elmentek volna, ha akkor nem jövünk, és szinte meg se lettek volna biztosan. Azóta egyébként velük mi van? Tudomásom szerint semmi. Gyakorlatilag, hogyha most nem kaptuk volna el, vagy ha úgymond nem történik meg ez a sajnálatos eset, akkor szerintem ő is szabadlábon védekezett volna, valószínű, hogy ismételten megpróbálták volna a lopást. Azóta nem volt lopás? Azóta nem történt lopás. Nem Zoltán az első, akinél betelt a pohár. Biztosan emlékeznek még arra az esetre, amikor egy idős férfi áramot vezetett a kerítésbe, mert így akarta megvédeni a terményeit. Ezt követően 3 férfi uborkát akart lopni, átugrottak a kerítésen, aminek következtében 2 közülük áramütést szenvedtek, egyikük meg is halt. Az idős férfi végül felfüggesztett börtönbüntetést kapott, ami tekintve, hogy az eset halállal is végződött, nem egy kemény büntetés. Itt álltunk meg ezen a területen, és én is megálltam, ő is megállt, farkasszemet néztünk. Ő berakta az autót lükverzbe, én meg mentem utána. És akkor ezen a nyiladékon mentünk kifele, ez körülbelül még 150 méter, hogy vége van. És akkor sötét volt, ő nagy sebességgel ment hátrafele. És hogy kiértünk itt a nyiladékból, itt van egy nagy 2-es villany, azt tapasztalja, ő annak neki csapódott. És én meg ott álltam meg előtte. Utána egy fél percen belül, 1 percen belül jöttek a többiek is, akiknek hívtam segítséget. És utána kérdeztem, hol vannak a többiek, azt mondta, benn vannak a kertbe, és akkor bementek a kertbe, de nem bírtunk elkapni senkit, mind szétszaladt. Még azt hiszem, az üveg maradványok mindig itt vannak, igen, ott van, ahogy neki csapódott. Tényleg. És ilyenkor mi önti el az ember agyát? Hát itt nagy indulatok voltak már végül is, mert azért ez nem egy egyedi eset volt, vagy nem az első eset volt, ez sok alkalom volt. Nagyon-nagyon elborult az agyam. Hát ez ilyen munkás autó. De pont akkor, mikor volt, pont ebben jöttem akkor ki. Úgy néz ki, hogy a fagy idáig nem bántott bennünket, reméljük már nem lesz. Ennek még majd egy részét leszedjük. Látod, itt van 5 szemőszi barack, és ahogy szép nagy legyen a barack, leveszed ezt, és meghagyod ezt, meg ezt. És akkor elfér 3 barack. És akkor lesznek az óriásiak. Itt is van, hogy itt a sok őszi barack, egy ekkora ágra a 2-3 szemőszi barack bőven elég. Mondjuk hagyjunk rajta 2-t, mert itt a 3. És itt a teljes egészen végig ez minden, igen. Kell menni? Így van. Azt a minden. Ez itt
körüli fa, meg van még egy másik ugyanekkora kert, ami ennél picivel nagyobb. Ha most ide jönne egy csapat, Igen. és azt látná, hogy szanaszétrabolják a területet, akkor most mit tenne? Hát ezek után ez nagyon nehéz döntés, hogy mit csinálnák. Nem tudom, elképzelhető, hogy ugyanígy járnák el, de annak már nagyon-nagyon volna a súlya ezek után, amit kaptam büntetést. Mert ha még egyszer csinálnák ilyet, Akkor az ez börtönbüntetés lenne. Ön mit tenne akkor, hogyha azt látná, hogy egy csapat 20 ilyen ládányi barackot, tehát 600 kilónyi barackot lop el a területéről? Utánuk menne és jól ellátná a bajukat, vagy esetleg karbatért kézzel morfondírozna a jogi következményeken, hogy hogyan tudná visszaszerezni a saját tulajdonát? Jó kérdés. A heti naplóban Török Réka riportját látták.